Romzsa Tódor vértanú görög katolikus püspök neve az elmúlt évtizedekben nem csak születési és szolgálati helyén Kárpátalján vált fogalommá. Kitartása a katolikus keresztényi hit mellett még a haláláránál is példát mutatott paptársainak és a híveknek a kommunista diktatúra évtizedei alatt és a rezsim bukása után is. A rendszerváltozás adta lehetőségekkel élve, az ő nyomdokain haladva épült újjá az elvtársak által az ortodox egyházba kényszerített kárpátaljai görög-katolikus egyházközség. ...1944. októberében a szovjet hadsereg elfoglalja Kárpátalját. Ekkor már a munkácsi görög-katolikus egyházmegye vezetője Romzsa Tódor volt. A katonai megszállást a közigazgatás átszervezése és Kárpátalja területének a Szovjetunióhoz csatolása követte. Ezzel együtt az ortodox egyház erőteljes támadást indította a kárpátaljai görög-katolikus templomok és papjaik ellen, felszólítva őket, hogy fogadják el a moszkvai ortodox patriarchátus joghatóságát. Erre akarták rávenni Romzsa püspököt is, ő azonban ezt megtagadta. Mivel 1944. októberében itt Kárpátalján a messze menőleg domináló egyházmegye, a munkácsi görögkatolikus egyházmegye volt, természetes, hogy az első dolog az, hogy elkezdik megkörnyékezni az egyházmegye vezetőit. 44. októberre, 44. novemberre, csak 2-3 hét telt el, rögtön van egy apropó, hogy ez a püspök lojális-e az új rendszerhez, pártfogolni fogja, támogatni fogja, tehát minden kérdést lehet tisztázni. 1944. november 7-én a ungvári moziteremben rendeznek egy nagy megünneplését az októberi forradalomnak. A rendezvény előtt eljön egy KHB tiszt, és elmondja a Romzsa püspöknek, hogy mit kell elmondania. Tehát itt azonosul 2 hét után, és nem csak Romzsa püspök, hanem nagyon-nagyon sok ungvári püspök, meg talán az egyházmegyének is a papjai, hogy egy embertelen, egy istentelen, egy ateista időszak jön ránk. Miután a püspök megtagadja a szovjet hatalom dicsőítését, Moszkvában az akkori legfőbb kommunista vezető, Sztálin meghozza a döntést. Romzsa püspököt likvidálni kell. A szomszédos Lokovon templomot szentelt. Este figyelmeztetik a püspököt, hogy ne induljon el, mert valami gyanús elemek vannak a faluban, meg a falu környékén. Itt éjszakázott, reggel elvégezte a szent liturgiát, megreggelizett, és a kíséretével, Bacsinszky Dani bácsival, Bereznai titkárjával és 2 kispappal elindult. Bacsinszky Dani bácsi idősebb volt, mint abban az időben már 36 éves püspök, hogy őt jobban verték el, mint szegény püspök atyát. És a szerencséjük, a második csoda az volt, hogy jött a postakocsi, és ezeknek el kellett tűnni, hogy ne legyen szemtanú. A támadás helyszínén ma emlékmű áll. A munkácsi kórház falán pedig emléktábla hirdeti, itt tápolták a sérült püspököt, akinek minden esélye megvolt a felgyógyulásra. Nagyon ügyes orvosok, meg ápoló személyzet, lehet mondani majd, hogy nem talpra állítottam. Teofila nővér, Bazilita szerzetes volt az ágya mellett szinte éjjel-nappal. És akkor 31-én
kap egy parancsot, valahonnan felvettek egy valamilyen leszkát, vagy lüszkát, vagy valakit, hogy menjen hozzon friss vizet. Nővér mondja, hogy hát nem régen cseréltem vizet, tessék hozni friss vizet. És amíg elment a vizér, visszajött ez a KGB ügynök, mert annak nevezhető, egy olyan szerrel, amit Kijevből hoztak le, tehát nem egy egyszerű szer. Tehát ez is bizonyítja azt, hogy milyen nagy körültekintés volt tulajdonképpen a püspökatya likvidálása mellett. Perceken belül befejezte az életét. A gyilkos injekció szívroham látszatát keltve 1947. október 31-én éjszaka végzett a püspökkel. Temetését viszont több napon keresztül halaszgatták a szovjet hivatalnokok, félve a hívek haragjától. Temetésének időpontját sem hozták nyilvánosságra, ahogy azt sem, pontosan hová temetik az ungvári székesegyház kriptájában. Majdnem az egész kriptát végig kellett járni, amíg végre megtaláltuk, és hál' Istennek Puskás László atya volt az, aki megtalálta. Ő így hetezett, Budapestről lejött, és mindig egy hétig itt szolgálatot teljesített. Szakemberek megállapították, abból a koponyájából leginkább tudták megállapítani a kitört fogak, tehát hogy a merénylet alapján leírtak, alapján tudták megállapítani, hogy az ő maradványa. Szabó Konstantin atya jól ismeri Romzsa Tódor vértanú püspök életét és munkásságát. Szerinte a püspök szilárd hite az Istent megtagadó szovjet korszakban példa a mai keresztények számára, akik már egy sokkal szabadabb világban élnek. Ma a keresztény világ, ami körülvesz minket, az mennyire Istent szerető, Istent áldó vagy imádó. Tehát egy érdekes párhuzam, és akkor ebből a mai ember tud magának meríteni gondolatot, hogy vannak elvek, vannak nagyon-nagyon fontos dolgok, amelyek nem változnak attól, hogy most ilyen zászló van, nem változnak attól, hogy most ilyen ideológia van, nem. Tehát vannak szent dolgok. És amikor egyházi üldözésről beszélünk, akkor nem csak arról beszélünk, hogy Romzsa püspököt meggyilkolták, hogy 127 papot letartóztattak, és a biztos halálba küldték. Romzsa Tódort 28 görög katolikus vértanútársával együtt 2001. június 27-én avatta boldoggá Szent II. János Pál pápa. Földi maradványai az ungvári görög katolikus székesegyházban nyugszanak, hirdetve minden keresztény ember számára azt, ami egész földi életében vezérelte. Szeretlek téged, Uram, én erősségem. Az Úr az én erősségem és oltalmam.